Halló? nőstények felé. Halló? Különös és megejtően szép az a folyamat, amelynek célja, hogy a hím és Halló? a nőstény egymásra találják. Halló? Bozontos farkak Halló? és Jövök már, hát ne Halló? telefonáljál már, bazd meg! a kipattanó Aha. bimbók közt. Aha. Hiszen a Engem meleg egyszer és ennél a nedves büfénél már nőtömegek, megaláztak. amelyek ilyenkor az Nem ismer meg? erdő felé érnek, igen, Pedig csak már találkoztunk. felfokozzák Igen. az apró Nemrég. rákcsálók Meg rég. A Sándor Bunikó! igen csak sajátos a viszonya a tárzás. Figyelj ide, Egyes nekem nagyon csillagász nehéz fajokhoz napom van. hasonlóan Picit mennél hátra? egyfajta konfliktus Mondjad, hogy mit akarsz, bazd meg. feloldó szerepe van az aktusnak, amely létrejöhet Hamburger, nem? bármely hím és bármely nőstény közt. A hím Jaj, majdnem elfelejtettem, vega vagyok. bazd meg felé. Adjon egy kis tejet. Különös és megejtően szép az a folyamat, amely Nincs. De van. Nincs. De van. Érték, tudod, kávéba van, nem hülyében. Fel foglak jelenteni. Nem EU-s. Mi a faszt akarsz? Ne tegezz. De tegezlek. De nem. De én téged tegezlek, te. Tönkre foglak tenni. Ahhoz te hülye vagy. De megpróbálom. Nem ismersz meg? Nem adod fel, mi? Nem. Nem helyi hülye vagy. De, helyi. Helyi? Na? Így? Várjál csak. Na, picit hajsát a fejed. Aha. Na, fordulj magadnak jobbra. Várjál. Tárd csak szét a kezed egy picit. Apám, nem hiszem el. Óriási. Óriási. Emeld meg a lábad. Ó, hát ilyen. Apám. Hát ez a... Hát. Na? Hát fingom nincs. bozontos farkak és puha pré